Ebben a mai videóban furcsa Minecraft hasonlásokat fogunk kipróbálni. Van, ami érdekes, van, ami furcsa, szóval gyertek és tartsatok velem! Na tehát, sziasztok srácok, az én nevem Paprika, és ebben a mai videóban ingyenes Minecraftokat fogunk megnézni. Szóval kezdjük is az elsővel, ami mindjárt be is írom. Így. Az első ez. Igazából ez a weboldal. Ha beírjátok egy Minecraft, akkor igazából a telefonon is működik tudomásom szerint, rányomok mondjuk, és így, ennyi igazából. Szóval itt ennyi igazából, kőcsákányt, ha ezt akkor vasat, nem ha akkor vasat. Most upgrade-elődött, ha aranyat kiírtam, akkor nem kapok semmit jelentkezni. Játszom most. Ó, van teljes képernyő. Jó, hát akkor játszom most. Nem baj. Na. Egyébként srácok, az előző az egy 10/5 volt. Hát sőt, igazából 10/3, mert ez egy elég beneszott volt. Na itt a Sandbox Survival, Creative, One Block, Pirates. Itt van egy-két, hát ilyen csomóféle cucc, amin tudunk menni. Akár joinolni is tudunk, Grow and Farm, jó. Olyan is, hogy Battle Box, limited ideig. Na nézzük, milyen jó vagyok. Lobby New Quick Play. Join. Csak egy randomot joinolni maga. Finding Lobby. Kíváncsi vagyok, hogy talán. Tower Quick Play. Tehát VSD-ben mozgok. Shift-tel Shift-tel jó van, akkor nincs gáz. Pillanat, nem tudtam melyik a Shift. Várjál, aztán ez egy kicsit rossz. Opa, jaj. Ja, mivel nyitom meg a... mondjuk ez is jó, Controls. Controls kéne nekem a Sensitivity, az jöhet ennyire körülbelül. Texture Pack. Azok mondjuk nem kell nekem. Már nem tudtam nyilván. Na, és akkor van gondolom itt, hol van? Azaz. Szóval, New Game, Continue, hát New Game, itt van Herobrine. Szia! Na, valami történik valami, hogy csak itt bezomolgatunk. Nem mondom el, mert nem akarom, hogy elmondják el. Lesson van Drawing. De jó, mindenki ugrál. De jó. Valamilyen vagyok a nóba. Sajnálom srácok, az OBS nem vette fel normálisan a játékot, csak laggolva tudatosan is fölvenni. Szóval sajnálom, hogyha nem látjátok rendesen a játékokat. Egyébként itt van, hogy mennyire pontoztam. Szóval folytassuk is ezt a videót, és sajnálom, a továbbiakban is laggolni fog, majd javítok rajta. Na itt is van a következő játékunk, ami a Craft World, és erre kíváncsi vagyok, mert hát Craft World, na mindegy. Egyébként srácok, én nagyon sok contentet tervezek erre a csatornára, szóval mindenképpen iratkozzatok fel, mert nagyjából Minecraft tartalom lesz ugyanúgy a csatornán. Na nézzük, jó lesz ez a Tamurral rendelt úriember. Na mindegy, ez a... Jó, vagy mi legyen vele? Hát lenne az, hogy iratkozz fel. Jól írtam? Jól írtam. Standard legyen. Jó, legyen standard. Na nézzük, mit tud ez a játék? Hát mondjuk ez a kép ilyen AI generáltnak tűnik nekem, de hát lehet nem az. Ez az úriemberünk megoldott, hogy ne legyen, azt ki tudja.
Ó, ez eléggé érdekes. Várja, óval lehet, hogy megnyitni a skineket. Sztorot, mekkora felbonta... Jaj, bocsánat. Most kreatív vagyunk, akkor inventorit mivel nyitom meg, ha? What? Kreatív vagyunk, gyerekek. Na. Úgy ez a játék nem néz ki a rosszul, ezért kap egy 10/6-ot igazából ez a játék. Under Fast Entity Stars on Fogon, Bobbling Off, Done. És akkor Control. Na nézzük. Runnolni mivel kell? Open Chat, az Enter-rel kell, jó? Jó, a többi nem érdekel, de miért felejtem ezt mindig? Ó, francban. Back. Done. Szóval srácok, én ezt a játékot 10/5 és félreértékeltem. Remélem tetszett nektek ez a videó. A következő videós, köszönöm, nem lesz ilyen rossz. Köszönöm, hogy itt voltatok és hogy megnéztétek ezt a videót. Iratkozzatok fel és nyomjatok egy lájkot. Sziasztok, srácok!